Átveheti az aranyérmet egyessel Barát Béla. Hármas dr. Erhard Tamás Ágoston, aki a csapat legrégebb óta aktív pályán lévő tagja, és aki Bélával együtt a második bajnoki aranyát kapja már itt a csapatban. Négyessel Szilágyi Milán. Végre neki is lesz egy bajnoki címe a halakban, gratulálunk! Tehát azaz 6-os Pétes Gábor. Lőrinc Áron. Következik a csapat legrutinosabb, legtapasztaltabbja, mondjuk így szépen Simon Péter 10-essel. Simi azon játékosok egyike, aki mióta ideigazolt, mindig érmet vehetett át. Következik 11-essel Vince Szabolcs. A legutóbbi bajnoki címünk megszerzése alkalmával utolsó meccsünkön ellenünk szerzett 3 gólt, de most már minket erősít 12-essel Bogdán Patrik. Az előző ténynek nem tapsolunk. 13-assal Katona Dániel. Következik 14-essel Schwarz Ádám. Ha jól emlékszem, a tavalyi érem átadáson 2 vagy 3 tüdői játékosnak tituláltam a 15-ös Kondor László. Ez a képessége megmaradt ebben a bajnokságban is. És mellesleg ő lett a csapat házi gólkirálya, azaz még nem lett, még ez változhat. Következik 16-ossal Kokó Hajtony. A 17-essel sorainkban Tóth Gergely. A 18-as Csuka Máté. Péter Attila. Nem tudom, minden hallatszott-e belőle, de nem is érdekes. Az a lényeg, hogy 19-es Péter Attila. Következzék 21-essel Tóth Henrik. A csodálatos csavai trió harmadik tagja Liska Tibor. A 23-assal a védelem pontja Kovács Zserő Zsombor. És testvére Móróc Milán. A 27-essel Gerhard Ádám. És 8-assal csapatunk másik kapusa Kis Dávid. Semmiképpen sem szabad megfeledkeznünk, így kérjük, vegyen át őt is egy aranyérmet dr. Strebek Tibor, csapatunk technikai menedzsere.
és Marci jobbkezeként egyaránt egész évben számíthattunk Megyesi Zoltán munkájára. Nincs közöttünk jelenleg, de meg kell emlékeznünk Rész Árpádról, Maka Alexről és Bodnár Péterről, akik szintén a bajnok csapattagjai. Csak utolsóként hadd szólítsam a csapat edzőjét, Strebek Marcit. És hogy miért majdnem utolsó, az most derül ki, hiszen az utolsó érmet és egyben a kupát csapatkapitány 5-ös számmal Márics Péter veszi át. Tehát a 2016-17. évi Budapest bajnokság bajnoka, ezzel Budapest legjobb amatőr csapata, a THS Szabad Kikötő!